Zexiran egy új, feltörekvő játékos, azonban egy ideje falba ütközött, amit jelenleg is próbál ledönteni. Ettől függetlenül megküzdött az ez évi 10. helyért. Alig 2 évnyi játékideje alatt elérte a magyar lista felső részét aránylag kevés megpróbáltatással, amiről az alacsony 47 000-es playcount árulkodik. Ám de limitált komfortzónája miatt itt megakadt. Játékstílusa a hosszú mapeket, az iszonyatos pontosságot, konzisztencit és hidden olvasást foglalja magába. Hardrockozni is jól tud a 160-190-es BPM tartományban, viszont itt jön képbe a gyengéje, a sebesség. Ugyanis ritka látvány az, ha ő valami DT-vel játszik, és magas csillagozású mapeken sem láthatunk tőle szkórokat, csak magas pontosságú és kombójú szkórokat szubmittel. A viszonylag könnyebb technikás mapeken is otthon van. Számos magas pontosságú hidden play-el büszkélkedhet a legtöbb 6 csillag alatti tech mapen. Ha kilépne a komfortzónájából és nehezebb mapeket is elkezdene játszani, jövőre feljebb is elhelyezkedhetne a listán. You wanna look kind 24/7 on my mind. All I ever want is to be with you, making me feel you're so brand new. Rick egy relatívan régi játékos, aki felhagyott a farmolással. Ezért mind a globális, mind az országos listán csak hátrafelé haladt az elmúlt évben. 4 éve játszik. Azon kevesek közt van, akiknek a playcountja meghaladja a 100 000-et. Emellett a magyar top 50-ben neki van a legalacsonyabb pontossága. Stílusát tekintve Zexiran egyenes ellentéte, a hosszú mappok nagy kihívás jelentenek számára. Az akkolás és az OR10 alatti olvasás úgy szintén. Cserébe viszont a magas BPM-eken érzi otthon magát. Régebben kifejezetten HDDT játékos volt, de HDHR-ezni is megtanult, és manapság a gyenge olvasásának köszönhetően jobban teljesít HDHR-rel, mint mód nélkül a legtöbb mappen. Folyamatosan a határait feszegeti, több-kevesebb sikerrel. Technikai tudása a combo over accuracy-n alapszik. Sokszor képes relatívan magas kombót szerezni a pontossága erős rovására. Ha aktívan folytatná a játékot, ezt a helyet bebiztosíthatná magának jövőre is. Sőt, akár feljebb is kerülhetne. Zjakix hihetetlen gyorsasággal jutott a magyar top 10-ben. Nála csak Eternásadinak sikerült ez kevesebb playcounttal. A 2017-es listán nem szerepelt, most pedig a 8. helyet szerezte meg magának. 2015 elején regisztrált és a kezdeti egyéves kihagyás leszámítva rendszeres fejlődési kiugrásokkal jutott el mára már majdnem a globális felső ezerbe. Ő mindenből a gyorsat szereti, legyen az DT vagy Nomod, aim vagy tapping. A streames mappek sem okoznak neki gondot, ameddig elérik legalább a 200 BPM-et. Pontosan, ha bár nem konzisztensen játsza őket. A legerősebb képessége mégis az aim és a magas AR olvasása.
10.4-ig egészen kényelmesen olvas és 280 BPM-ig tudja tartani az ütemet mindkét kezével, amíg jumpokról van szó. Viszont ez azzal jár, hogy a BPM és AR spektrum másik felén lévő mapek nem élvezetesek számára, hanyagolja őket. Jó úton halad, hogy belépjen Aleho és Lexel nyomdokába, ha továbbra is ilyen fejlődést mutat. Vertó. Ő az egyetlen a listán, aki megtartotta a régi helyét. Nem került sem feljebb, sem lejjebb. Nemrégen lépte át a 100 000 playcountos határkövet, és szépen lassan közeledik céljához. A 8000 pp-hez 400 pp-s play nélkül. Ő is a sebességet szereti, amit a kitűnő alternálásával és kiemelkedő staminájával ér el. Viszont a sebesség számára más jelent, mint Ziakixnek. Ő a megvalósításban viszonylag egyszerű, de mások számára kényelmetlen mappokat részesíti előnyben a screen jumpokkal szemben. Magas konzisztenciával rendelkezik egyaránt szólóban és versenyeken is, ugyanis ő az egyik, ha nem a legtapasztaltabb tournament játékosunk. Gyengeségei a személyes megrőződéseiből fakadnak. Hitten nem az erőssége, modern technikás meppeket nem játszik. Ennek ellenére megérdemli a helyét ezen a listán, és ha még lesz jövőre is energiája játszani, akkor egészen biztos, hogy ismét fogjuk látni. Ja, és iratkozzatok fel a YouTube csatornájára. Chuckment. Régi játékos, múlt évhez képest 3 hellyel előrébb került a listán. Folytatta azt, amit múlt évben elkezdett, és általánosságban mindenben fejlődött egy kicsit. Speedben, konzisztenciben és finger controlban is. Lett jó néhány új topplaye, és jelenleg ő az egyetlen magyar save me full combo, nem is akármilyen pontossággal. Nem okoz neki különösebb gondot a magas BPM és AR, jól alternál, és a komfortzónája is elég széles, maphoztól függetlenül. Nagy hátránya az aimjében rejlik, amely miatt számtalan map szinte lehetetlen neki. Elég sok időt töltetek mappokkal, szép playeket csinált számos nehéz darabon, amiknek országos rankingját nézve mindig megtalálhatjuk őt a dobogós helyeken. Ezen kívül nagy elismerést érdemel a nagy BPM DT-k terén is. Ha úgy dönt, hogy fel kell a kispadról, akkor jövőre is itt láthatjuk ezen a listán.
Csaba 2-1-1-2-3. A múlt évi listán ő sem szerepelt, ahhoz képest ebben az évben az 5. helyet érdemelte ki. Mind a play countja, mind a játék ideje kicsi, komfortzónája viszont annál nagyobb. Jelenleg az egyetlen magas rankú easy player, gyakorlatilag bármit leolvas, amit nem, az pedig megjegyzi. A Hidden minden egyes player rajta van, Zexilianhoz és Lexionhoz hasonlóan. Hihetetlen pontossággal rendelkezik minden mappen 200 BPM-től lefelé, ami az ő limitje. Jumpok esetén ez 230 körül van. Bátran kijelenthetjük, hogy amíg ezek alatt maradunk, csak egy olyan konzisztens játékos találunk, mint ő. Hardrockozni is tanulgat, de még nem a legnagyobb erőssége. Tournament tapasztalata is akad bőven. Ott sem befolyásolja túlságosan a stressz, és általában hozza az ennek megfelelő formát. Gyengesége viszont a sebességben rejlik. DT-t csak easyvel összekötve játszik, 10 feletti AR-t nem tud olvasni, és a magas BPM patterneket sem tudja lejátszani. Viszont nagyon finom rózsaszín zserbókat süt. Az előző listához képest Emu a 10. helyről a 4. helyig tornázta fel magát, viszont finger kontrollja rankját még mindig felülmúlja. Nála magasabb játékidővel csak Krema rendelkezik a listán, ehhez képest Emunak fele annyi play countja van, ami már konzisztenciéről tanúskodik. A játék minden tekintetében konzisztens a maga hatáskörében, legyen az aim vagy reading. Ezt a képességét tournament játék terén nagyon jól tudja kamatoztatni, amiben rengeteg tapasztalattal rendelkezik. Talán a legjobb no-mod playerünk, de a Hiddennel és a Hardrockkal is jól bánik. A magas approach rate double time viszont már kevésbé jön be neki. A BPM tűrés határa körülbelül 190-re tehető, ami fölött erősen megcsappan a teljesítménye, viszont alatta képes szolid teljesítményt nyújtani. Az AR úgy szintén csak 10 fölött befolyásolja negatívan. Egy nagy áttörésre lenne szüksége, hogy feljebb tornázhassa magát jövőre a konkurenciával szemben ezen a listán. Cremation. Ismertebb nevén Krema. Mostanra már az egyetlen 7 éve regisztrált, úgy ahogy aktív játékosunk. Torony magasan vezeti az országos playcount listát, és csak Emu volt több időt a játékban, mint ő. Sok éve szerepel az összes top 10-es listán, és nem valószínű, hogy kilökik. A legkonzisztensebb pure aim playerünk. A HDHR mestere jumpmapokon. Nála jobbak is sokszor nehezen veszik fel vele a versenyt ezen a téren. DT-vel is kiemelkedő, de ezen tekintetben akadnak nála jobbak a listán. A rankjához képest kifejezetten gyenge finger kontrollal és streamelési képességgel rendelkezik. A top playei között nem is találunk egyet sem. Ezt azzal kompenzálja, hogy iszonyatos sebességgel képes single tappelni. Esetenként a lassabb bursteket és stackeket is egy ujjal játsza le hibátlanul.
Olvasni igazán AR8 és 10.3 között tud, BPM határa 280 körül lehet, amíg nem kell 2 ujjat használni. AR11-et is tud egy bizonyos szintig olvasni, bár nem elég jól, hogy abból PP-t szerezhessen. Techmapokat nem játszik, az ő stílusán is meglátszik, hogy egy másik korban nőtt fel. Még ha nem is játszik annyit, mint fénykorában, jelenléte elég meghatározó a magyar játékosok számára, hogy ezen a listán szerepelhessen. Platina 0. 5 éve aktív játékos, ebből viszont közel 2-t a börtönben töltött, és nemrég szabadult. Az előző listákra nem kerülhetett fel, most viszont elvette Legekka örök második helyezését. Ezen kívül mást viszont nem igazán, mivel Martin egy főként HR, de mod player, a Hidden-t megveti, de tudja használni, ha muszáj. Időnként láthatunk tőle DT playeket is, de nem ez az erőssége. Ő az egyik legkonzisztensebb HR játékos az országban minden tekintetben. Semmiféle jump és stream nem okoz neki különösebb gondot, amíg a BPM nem túl magas. Ez a konzisztenci viszont kicsivel a mappok vége előtt véget ér, amikor is bekapcsol a földrengés, és elbúcsúzik a full kombójától. Ettől függetlenül szép playeket csinál. Techmappokon nem kell félteni, kifejezetten jó finger kontrollja és a readingje. Nem ritka ilyen mappok magyar rankingjának a tetején a Martin, Jugment, MU3-as. Tornamenteken elkezdett tapasztalatot gyűjteni, amit megnyílt rá az esélye. A remegés viszont neki egy külön módként van jelen mindegyik lejátszott mappon. Mivel elég aktív játékos és elég nagy népszerűségnek örvend, akár az első hét is átveheti a 2019-es listán. Yeah. Axiom. Ő az új Aleho, csak ő nem kerüli el a Hiddent, sőt, semmit sem játszik le anélkül. Már 4 éve megvan az accountja ugyan, de igazán csak az elmúlt másfél évben kezdett el játszani. Ugyanazzal a könnyedséggel tanulta meg a játék sok szempontját, mint 2 éve Aleho. Játék idejéhez képest neki is kevés play countja van, de nála ez nem a konzisztenci jele, csak egyszerűen megpróbálja az összes playét legjobb tudása szerint befejezni. Alacsony AR és BPM readingen kívül jelenleg minden tekintetben az ország legerősebb aktív játékosa. Aimje nagyon pontos, precíz.
Finger kontrollja szintén pontos, nagyon alacsony unstable rate-je van streameken is, burstökön akár 250 BPM-ig, aminek nyomába mások nem érnek. Hardrockozni és DT-zni egyaránt magasan kiemelkedően tud. Readingben AR8 és 10.5 között mozog, BPM-mel pedig 270-ig single tappeléssel nincsen különösebb gondja jump mapeken. A konzisztenciével viszont annál több baja akad, csak is ez tartja vissza őt attól, hogy globális 100-ban benne lehessen. Játszik hosszú mapokat, viszont nagyon ritkán FC-zi őket. Nem csak hosszú mapokon vannak problémái, a rövideken is bekapcsol a légkalapács, és rutinájánál durvább remegés veszi kezdetét, ami nagyon sok potenciálisan jó playéből pillanatok alatt jobb esetben csúpot, máskor pedig félt varázsol. Tornamentekre gyakran jár, de Magyarországon kívül jelentősebb eredményt még nem ért el csapataival. Ha továbbra is így folytatja, jövőre ismét lehet egy játékosunk a legjobb 100 között.